Bence! De nézd, Bence, mit faszol tőlem. Hűha! Bence! Tiéd, Bence! Tegyük ide? Bekintáztatjuk? Gyere, kintáztasd meg. Benne van a kocsi. Most lögdösd a kocsit. Jó, teszi. Ó, ott a macsa. Nézd, Bence! Ott a cica. Cica. Hagyja. Mondja, cica, miau? Mondjad. Mondjad, cica. Lefényképet, mosolyogjál neki, neves. Nem. Bence, mondd azt, hogy bubu. Bubu? Hangosabban. Hangosabban.